elmondom, hogy az országos romániai magyar polgári párt elnöke körülbelül úgy járt, még egyszer mondom, a hangulatot egy kicsit oldandó, mint Oroszhegyi Jakab János a Homoród mentén. Az oroszhegyiek abból is éltek, hogy deszkát vágtak, elvitték a vízmenet lefelé, elcserélték hóborra, hol egyébre, ment a barter. Jakab János valahol a Homoród mentén bément a korcsomába, s köszönt illedelmesen, hogy én vagyok Jakab János Oroszhegyből, kérek egy liter bort hitelbe. Azt mondta a kocsmáros, hogy nem adok. Jakab János kérdezte, hogy miért nem ad? Ha az a jó ember, magát nem ismerem. Mire János huncut egy világban, azt mondja, Oroszhegybe azért nem adnak, mert ismernek, és idele azért nem, mert nem ismernek. Erős komolyra fordítva a szót, de elnézést, de úgy 1 óra és másfél után már kérte a hangulat, hogy kicsit úgy jó. Próbálnék egy felvezetést 3-4 tőmondatba a 27 évről mondani, hogy miért jutunk ebbe a zsákutcába, ha annak akarjuk ezt nevezni. Vagy javasolni egy megoldást, hogy tudunk ebből kijutni, hogyha abba vagyunk. Az RMDSZ lévén érdekképviselet és nem párt, ahogy itt már megfogalmazódott többször, az érdekérvényesítésben legtöbbször ebből csak előnye származott. Mert eszközként bármilyen párt ideológiáját, elvét tudta használni. Ha kellett, tudott demokratikusan, ha kellett szociálisan, ha kellett szabadelvű, liberális szempontból közelítette meg a témákat, és mindenkivel szót tudott érteni. Míg a nemzeti vonalat is az elején tudta képviselni valamelyest. Történt egy hiba az évek folyamán. Aki egy kicsit erősebben, határozottabban, nem akarom kimondani, de odamondom azt is, hogy radikálisabban próbálta a nemzeti vonalat képviselni, az valamilyen formán nem kapott helyet a szövetségben. És ez az ideológia, ez az elv, ez a nevezem ki a nevén paradigma hiányzott 27 éve az RMDSZ-ből. Emiatt platformosodott annak idején ki, ha kell kimondom a neveket, Katona Ádám. Emiatt történtek meg Szatmárnémetibe a láncos templomos események, nem kell tovább ezt folytassam, mert valaki ráismert, hogy rá lehet épülni erre a nemzeti vonalra, és a választók azt kérik, hogy az érdekeinket képviseljük székelyesen, zsinóros beszéddel, úgy, ahogy az kell. Csak hogy ott volt ám, hogy a politikai és a geopolitikai környezet, amiben politizáltunk 27 éve, nem adott ennek helyet, nem adott ennek lehetőséget, nem adott tért, és egy kicsit hanyagolta emiatt az RMDSZ is. Ez volt a baj. Mai napig ez a baj, hogy elment az ideológiai eszköz használatának lehetősége egy másik irányba, és megfogta az MPP legelőször. Élt vele, párt lett belőle, használta. Megfogta utána egy másik romániai magyar tömörülést, megfogta, élt vele, használta. Tehát mi magunkon belül nem tudtuk ezt az irányvonalat kialakítani, képviselni. Most ebbe a zsákutcába futtunk bele. Mert egy olyan szövetséget kellett, hogy kössünk, akik igazan vagy állítólag képviselik ezt a nemzeti vonalat, amit nem voltunk mi képesek. A javaslatom az, hogy amellett, hogy kérem tisztelettel az elnök urat, hogy a következő szállatülésen ezt a témát tegyék még egyszer napirendi pontra, ebben a nemzeti vonal kérdésében egy picit gondolkodjanak el, hogy nem is saját magunk, mi RMDSZ, Romániai Magyar Demokrata Szövetség fel tudunk nőni ehhez a feladathoz, ha kell így megfogalmazva. Végül egy klasszikusra befejezve, 4. Henrik mondta, hogy Párizs megér egy misét. Ismerik a történetet. Én azt mondom és nyomatékolom, hogy Székelyudvarhely és Udvarhelyszék megér még egy szállt határozatot.